Negyedik alkalommal tartottak családi napot a Színtér rendezvényteremben és az előtte található füves területen. Az eseményen kötetlen piknik hangulat uralkodott, minden korosztály jól érezte magát, megtalálta a számára kellemes elfoglaltságot. Vasárnap családi napot szerveztek a Színtér rendezvényteremben. Ez a negyedik Színtér piknik, ha ezt a nevet találták ki. A családi program tulajdonképpen a fiataloknak, gyerekeknek bábszínház, arcfestés, kézműves foglalkozás, és hogy egy jó, kellemes délután tudjanak eltölteni. A férfiak sakkoznak, a hölgyek limonádét csinálnak, fánkot sütnek, úgyhogy most már ilyen kézműves foglalkozás az teljesen ki fog teljesedni igazából. Hát az elmúlt 3-ból tanultunk, és amik olyanok voltak, hogy akár a gyülekezeti tagoknak, akár a érdeklődőknek, vendégeknek érdekes volt, akkor azt próbáltuk megtartani, és mindig valami újdonsággal előrukkolnak. Az talán szerencsés, hogy a Színtér előtti kert vagy zöld felületet, azt megkaptuk, hogy mi karban tarthatjuk, és ha már karban tarthatjuk, és locsolhatjuk, és virágokat ültethetünk, akkor úgy gondoltuk, hogy ennek az áldását is kihasználjuk, és így népszerű lett ez talán az a szlogen, hogy fűre lépni szabad, úgyhogy ilyen babzsákokkal, plédekkel is készültek az én barátaim, és akkor így egy kellemes délutánt eltöltenek. A helyiséget működtető hídgyülekezetének esemény és élménydúsan telik a nyár. Az istentiszteletek a szokott rendben vannak, voltak programjaink, táborok, jövő héten is lesz egy táborunk, egy bibliai tábor, az Balatonszepezden lesz, most már 3. alkalommal. Hál' Istennek telt házasak ezek a táborok, és az tényleg egy 5 napos, csak a Biblia témájával fogunk foglalkozni, úgyhogy ez is egy izgalmas kihívás, és hát úgy tűnik, hogy tartalmas volt ez a nyár, és elég munkás. Hiszem, hogy egy jó magvetés volt, és jó aratás is lesz, szellemileg is, lelkileg és minden területen.